Én azért gondoltam, hogy a szakma jó választás lesz számomra, mert rendelkezem olyan soft skill-ekkel, amik állítólag a Scrum Mastereknek kell. Tehát amikor így neki láttam keresni képzéseket, akkor így olvastam a leírást, és azt éreztem, hogy úristen, ez én vagyok. A jelenlegi kollégáim is azt a visszajelzést adták nekem, hogy én egyébként erre jó lennék, és hogy ők látják bennem azt, amire szerintük egy Scrum Masternek képesnek kell legyen. Én megkérdeztem így privátban a Scrum Masterünket. Ő felsorolt nekem a top 3 legjobb képzést, ami szerintük van jelenleg a piacon Magyarországon, és én abból választottam. És nagyon-nagyon szimpatikus volt, hogy az egész online van. Én nem vagyok budapesti, nekem a budapesti feljárás az nekem problémás, és én éreztem azt, hogy ezt lehet egyébként online is megtanítani, hisz miért ne lehetne. Sajnos a képzéseknek nagy része egyébként személyes jelenlétet is magába foglalt. Valahonnan jött nekem az info, az a lényeg, hogy a Gábor külföldön dolgozik. És úgy voltam vele, hogyha valaki külföldön dolgozik, és már x éve, és jó a szakmájában, akkor tőle még azt is, tehát hogy egy teljesen más, tehát nem csak a magyar piacot fogja mutatni, hanem egy teljesen más perspektívát tud majd adni. A Csabinak a háttere, hogy ez később derült ki számomra, hogy ő ugye szófejlesztő volt. És ez a két kombó szerintem, ez így verhetetlen. Tehát, hogy ez olyan háttér, amitől azt éreztem, hogy tőlük mindent biztos, hogy meg fogok tudni tanulni. Amit ígértek, hogy a Scrum alapjait és tényleg olyan dolgokat átadnak, amivel el tudok majd helyezkedni, és minden meg lesz hozzám, versenyképes tudásátadás, az tényleg megtörtént. De ehhez hozzátartozik az is, hogy az én munkám is kellett bele, tehát ez egy kétirányú folyamat. Hogyha én nem tanulom meg, nem teszem bele a munkát, akkor ez nem fog menni. Nekem ez tényleg pont azt adta, amire szükségem volt. Véleményeket is olvastam, meg tényleg az, hogy aki ezt elvégzi, az tényleg utána el tud helyezkedni. Tehát ez a karrierváltó rész, ami igazából nagyon volt hangsúlyozva, és ugye sok ilyesmit lehet olvasni az interneten, hogy majd mindenkit is elhelyezünk a piacon. Nem mondták, hogy elhelyeznek a piacon, de azt átadtak egy olyan tudást, amivel akár elhelyezkedhetsz a piacon, hogyha beleteszed a melót. Tényleg egyébként rengeteg plusz segédanyag volt, bármikor lehetett a Gábort és a Csabit keresni bármivel. Én nem nagyon jut olyan az eszembe, hogy ami mondjuk nem valósult volna meg, mondjuk, hogyha belegondolok bármilyen más képzést, amit így valaha elvégeztem, hogy ott igazából így nem nagyon érdekelt az oktatókat, hogy mi hogy vagyunk ezzel. És itt meg folyamatosan az volt, hogy így látszódott így a képzéseken, minden órán, hogy így figyelnek minket, és mi fontosak vagyunk. Tehát, hogy ez is így kiemelt egy ilyen egységet, így jobban így csapattá kovácsolt minket, vagy olyan közösségé, akik így számíthatnak egymásra, és én amúgy imádtam, amikor más kérdez, mert nekem ez eszembe se jutott, de mégis megválaszolták. Én rengeteg tapasztalatot szereztem. Az elején úgy jöttem amúgy kicsit ide, hogy hát én ezt már így tudom, mert én ezt már gyakoroltam, volt 2 hét, amikor így tök jó voltam benne, és megvolt az egoizmus bennem, hogy hát nekem már csak a papír kell róla. És aztán kiderült, hogy amúgy semmit nem tudok róla. Csak ez egy hatalmas illúzió volt. És amikor így lebomlott ez az illúzió, így azt éreztem, hogy így nagyon, hogy így rengeteg mindent be lehet szívni innen. És amúgy rengeteg minden gyakorlati. Tehát amikor mondjuk szituációkat beszéltünk át az órán, ez például egy nagyon jó gyakorlati aspektus volt. Én úgy érzem, hogy nagyon sok mindenben fejlődtem így a képzés során emberileg. Így mindegyik képzési alkalmat én úgy zártam, hogy 1 vagy 2 órás reflexiókkal. Én amúgy rengeteget tanultam így emberként magamról és az embertársaimról is. A képzés végén így ezt köszöntem meg leginkább a Gáboréknak, mert tényleg itt, amit emberi értékekről tanultunk, azt nem is tudom, hogy esetleg hány könyvből lehetne ezt egyébként elolvasni, és úgy magunkévá tenni. Úgyhogy tényleg ez a képzés, ez nem csak a Scrumról szól, ez így az élet.
nem tudom ezt jól megfogalmazni, de egyszerűen tényleg így éreztem, hogy én a Scrum értékeket teljesen így át tudom élni most már, és tényleg hitelesen tudom képviselni ezt az egész vonalat. Ha összegetni kéne, hogy honnan, hova jutottam el a képzés során, akkor valami olyasmit mondanék, hogy full magabiztos, kicsit egoistás, de semmit nem tudó emberből egy alázatos és magabiztos emberré váltam, ami a Scrumot illeti, és egyébként a soft skill-eket illetően is. Én is rengeteg támogatást és motivációt kaptam, lelkesítést a társaimtól, és ezáltal tényleg most már elhiszem, hogy az vagyok, akinek ők látnak. Úgy éreztem, hogy az emberek többnek látnak, és hogy én valójában nem vagyok olyan. De igazából én mindenki azt mondta, és egész életemben ezt a pozitivitást kaptam így feedbackeknél, hogy elég jó vagy, meg nagyon jó vagy. És én ezt most már végre elhittem magamról, és tényleg megvan így a magabiztosságom ahhoz, hogy én tényleg tudom. És nem csak így beképzelem, hanem én tudom, hogy én egy Scrum Master lettem. Én ezt a képzést mindenkinek ajánlom. Tehát ha érdekel az agilitás, ha érdekel az, hogy egy másik nézőpont, hogy hogyan lehet fejleszteni, hogyan lehet dolgozni, ha csak szeretnél önmagadat megismerni, tanulni az emberekről, megtanulni, milyen érzés egy közösség részének lenni, meg egyszerűen így átérezni is ezt az egészet, hogy mit jelent az, hogy van egy közösség, milyen az, amikor támogatnak, milyen az, amikor ténylegesen nincs rossz kérdés, és hogy ahol nem néznek hülyének. A legelső órától kezdve meg volt ez nekünk mondva, és ez tényleg nem csak duma volt, hogy bármit lehet kérdezni, és nincs olyan, ami egyébként rossz kérdés. És ez megadott egy olyan bizalmi kört, amit eddig még így közösségben ennyire hamar én még ezt még nem tapasztaltam.